Az illegális szemétlerakások száma évről évre növekszik. Június közepén a Nyírvévé Nonprofit Kft. Is felszámolt egy ilyen helyet Nyíregyházán, a Lomb utcán. A társaság már 2019-ben is hatalmas mennyiségű illegális hulladékot gyűjtött össze és szállított el Nyíregyháza közterületeiről. Az éves szinten erre fordított összegből pedig akár 1000 fát is ültethetnének. Évek óta működik Nyíregyházán a hulladék kommandó, több szervezet bevonásával ez a kommandó folyamatosan próbálja felderíteni azokat a lokális helyeket, helyszíneket, ahol illegális hulladék lerakása történik. Tavaly évben társaságunk több mint 1200 tonna illegális hulladékot gyűjtött össze és szállított el. Ez a tavaly évben majdnem 19 millió forintos kiadást jelentett a társaságunknak, tehát nem 1-2 forintról beszélünk, hanem súlyos 10 milliókról, amit nyilván tudnánk máshova is költeni. Hasonló mennyiséget gyűjt a Magyar Közút Nonprofit ZRT is. Bár a társaságnak nem ez a fő profilja, országosan idén már több mint 1400 tonnányi szabálytalanul kihelyezett szemetet gyűjtöttek össze és szállítottak hivatalos lerakóhelyekre. A társaság nem csak a kezelésében lévő 32 ezer kilométernyi burkolatot és az útmenti területeket takarítja rendszeresen, hanem a pihenőhelyeken, parkolókban elhelyezett kommunális és szelektív hulladéktárolókat is üríti. Napi probléma, hogy olyan hulladékot helyeznek el, amelyek nem a közlekedés során keletkeztek. A mienőkség átlagosan évente csak nem egy hónapot tölt szemétszedéssel, ami jelentős mértékben lefoglalja a humán erőforrás kapacitásait, és hatalmas költséget is jelent. Bár a Magyar Közút kommunikációja szerint Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében jobb a helyzet az országos átlagnál, a szakembereknek ebben a térségben is bőven akadt tennivalójuk. Itt a megyében általánosságban azt tapasztaljuk, hogy a nagyobb városok bevezetői szakaszain a pihenőhelyeken és a parkolókban vannak illegális hulladéklerakások. Értelemszerűen munkatársaink ezeknek a szakaszoknak a tisztántartására kiemelt figyelmet fordítanak, de általánosságban az a tapasztalat, hogy az utazás során képződő kisebb mértékű hulladékgyűjtésére szolgáló kukák mellé sokszor bútorokat, hűtőket, egyéb háztartási eszközöket helyeznek el. Elmondhatom, hogy nem egyszer előfordult, hogy akár erdőszéleken vagy természetvédelmi területen is találtak szakembereink építési hulladékot, elektronikai hulladékot vagy akár veszélyes hulladékot is. A Magyar Közút kampányokkal igyekszik csökkenteni a szemetelés mértékét. 2019 őszén 12 ezeren csatlakoztak a Jobb, ha el se dobod akcióhoz. A civil segítség mindig sokat segít, nem csak a szemét mennyiségének, de a költségek csökkentésében is. A szemétgyűjtési munkák ugyanis csak tavaly közel 1,5 milliárd forintot emésztettek fel a társaság költségvetéséből.